Most már átmentél nagyon idiótába. Mielőtt tovább olvasnám a kommentet, el kell mondjam, hogy nagyon szomorú vagyok. És nem az miatt, hogy megint idiótának voltam nevezve. Ez egy teljesen normális dolog, hisz meg van írva. Az Isten gyermekeit mindig is bolondnak nézték, és bolondnak nézik most is. Én azért vagyok szomorú, hogy nem egy hatalmas ág, se nem egy kisebb bot, se nem az ágnak egy pici vesszőjére, hanem ennek az igeversnek a majdnem láthatatlan vesszőjére alapozzák a halottak állapotával kapcsolatos hitüket. És ha te is ezek közé az emberek közé tartozol, akkor ez a videó neked készült. Nem kötekedésből, hanem felvilágosítás céljából. Jézus a kereszten azt mondta a bűnös latornak, hogy még ma velem leszel a paradicsomban. Lukács 23:43. Kétféleképpen fogom felolvasni ezt az igeverset. Először úgy, ahogy a többség érti, és utána úgy, ahogy Jézus. És mondanéki Jézus, bizony mondom néked, ma velem leszel a paradicsomban. És most úgy, ahogy Jézus igazán értette, bizony mondom néked ma, tehát magyarul, bizony ma ezt mondom néked, hogy egykoron velem leszel a paradicsomban. Na Edem, most átmentél idiótába, mert ez nem így van, ahogy te mondod. Most jól át akarod verni az embereket, csak hogy arra, amit mondtam a Szentírásban, van bizonyíték. És pedig arra, hogy Jézus aznap nem ment a mennybe. Bizonyára mindenki ismeri a történetet. Jézust a zsidók parancsára megfeszítik, aznap meghal, szombaton pihen a teste a parancsolatok szerint, a hét első napján vasárnap feltámad, és találkozik Máriával. Mondanéki Jézus, Mária, az megfordulván mondanéki, Rabbóni, ami azt teszi mester. Mondta neki Jézus, ne illess engem, mert nem mentem még fel az én atyámhoz. Emberek, gondolkodjunk már el egy picit. A drága Jézus hazudik, vagy ennek a nagyvilágnak a papjai és tanítói? Gondolkodjunk logikusan. Ha Jézus a latornak tényleg azt ígérte, hogy ma velem leszel a paradicsomban, akkor miért nem mondta Máriának, hogy most jövök a paradicsomból, most jövök az atyámtól, menjünk el sétálni, beszéljük meg a dolgokat, ott volt fenn velem a lator is. Drágáim, nem. Jézus ilyet soha nem mondott. Egyszer sem említi meg azt, hogy miután meghalsz, a lelked kimászik belőled, sőt, nincs is ilyen, hogy a lelked. 1 Mózes 2:7. És formálla vala az Úristen az embert a földnek porából, és lehelt vala az ő órába életnek lehelletét, így lő az ember élő lélekké. Élő lélekké. Földpora, életnek lehellete. Miután meghalunk, az életnek lehellete visszamegy Istenhez. De nem az ember lelke, mert az ember az élő lélek. Test és életnek lehellete. Tudjátok, hogy kinek a tanítása az, hogy az ember tovább él halála után? Emlékeztek, mit mondott Ádámnak és Évának a sátán? Valóban azt mondta az Isten, hogy meg fogtok halni. Egyetek nyugodtan a fáról, mert nem haltok meg. Mondjátok meg nekem, kérlek, meghalt-e Ádám és Éva, vagy nem? Hadd válaszoljak, meghaltak a bűn miatt, ami a legnagyobb ellenségünk. Tehát, ha valaki elhiszi, sőt tanítja a halhatatlanságot, itt a földön a halálunk után, az sátánnak a tanítását tanítja. János evangélium a 14. fejezetének az első 3 verse. Ne nyugtalankodjék a ti szívetek, higgyetek Istenben és higgyetek én bennem. Az én atyámnak házában sok lakóhely van, ha pedig nem volna, megmondtam volna néktek. Elmegyek, hogy helyet készítsek néktek. Elmegyek a mennybe, és helyet készítek nektek. És ha majd elmegyek, és helyet készítek nektek, ismét eljövök, és magamhoz veszlek titeket, hogy ahol én vagyok, ti is ott legyetek. Hogyha a tanítványok a haláluk után egyből felmentek a mennyországba lélekben, akkor hogy logikus az, hogy majd Jézus el kell jöjjön értük vissza? Vagy mindenkiért, aki meghalt? Feltámadáskor. Jézus azt mondta, elmegyek, helyet készítek, ott, ahol él az atyám, és majd visszajövök, értetek? Nem azt mondja, hogy majd mikor meghaltok, jöttök hozzám, mert senki nem megy hozzám, miután meghal. Mert odafel, aki felmegy, az testben megy fel. Emlékeztek, hogy mi történt Énokkal? 1 Mózes 5:24. És mivel Énok Istennel járt vala, eltűnék, nem eltemetteték, és aztán a lelke hozzám veteték, eltűnék, mert Isten magához vevé. Mindenki, aki a mennyországba jut, testben jut oda. Sehol a Bibliában nem találjuk, hogy meghal az ember, és lélekben felmené, vagy felmene a mennybe. Sehol sem olvastak Bibliában. Emlékeztek a kislányra, aki meghalt, Jézus pedig odament a családjához, és ezt mondta. Márk evangéliuma 5. fejezetének a 39. verse. És bemenvén mondanékik, mit zavarogtok és sírtok? A gyermek nem halt meg,
hanem alszik. És erre a család és akik ott voltak, és nevetik vala őt. Tehát Jézus azt mondja, hogy a halál az egy alvási állapot, és ugye mikor alszunk, akkor nem tudunk magunkról, az emberek nevetik Jézust. Mint ahogy most is nevettek engem. De drágáim, nem engem nevettek, hanem ugyanúgy lenevetitek azt, amit Jézus mond. Az isteni tanítást, hogy emberek, miután meghaltok, nem mentek a tisztító tűzbe, meg a purgatóriumba, vagy hogyha jó voltál a mennybe. Drágáim, az igazak a feltámadáskor mennek a mennybe. Ez biblikus. A nem igazak pedig meg lesznek ítélve. Feltámadásuk után. Nem tudok minden igeverset felolvasni, de biztos találkoztatok már ezekkel az igeversekkel. Csak olvassátok el a Jelenések könyvét. Ott abszolút minden kiderül. És amúgy is nem kell én semmit bizonygassak, hisz manapság mindenkinek van Bibliája, nem? Támadhatod a katolikus egyházat életed végéig. Folytatódik a komment. Én soha, de soha a katolikus egyházban lévő embereket, drága lelkeket az életben soha nem támadnám meg. Sőt, csak azt tudom mondani, amit Isten mond nekik. Jelenések 18. fejezetének a 4. és 5. verse. És hallék más szózatot a mennyből, amelyik ezt mondja vala: fussatok ki belőle, én népem, hogy ne legyetek részesek az ő bűneiben, és ne kapjatok az ő csapásaiból. Mert az ő bűnei az égig hatoltak, és megemlékezett az Isten az ő gonoszságaikról. Teljes szeretetemből mondom, Isten népe, fussák ki Babilonból most! Jézus ígérete szerint a pokol kapui nem vesznek erőt rajta. Igen, ismerem a katolikus egyház tanítását. Tudom, hogy a pápaság Péter apostolt az első pápának tartja. Isten nagyon szomorú látva ezt. Jézus, amit megígér Péternek, hogy erre a kősziklára építi az ő egyházát, ott mind gondoltok, hogy egy emberre építi fel Krisztus az ő egyházát? Egy halandó emberre bízza a szent dolgokat? Egy bűnös halandó emberre? Hát ki a mi kősziklánk? Ott Jézus saját magára mondja, hogy a kősziklára. Mert nézzétek meg, 1 Korintus 10:4. És mindnyájan egy lelki italt ittak, mert ittak a lelki kősziklából, amely követi vala őket, e kőszikla pedig a Krisztus volt. Jézus a mi kősziklánk. Azoknak a kősziklája, akik megtartják az ő parancsolatait. És a parancsolatok nélkül nem tartozhatunk az igaz egyházhoz. Mert az igaz egyházban lévő emberek megtartják a parancsolatokat. Mert azt mondja Isten, akik engem szeretnek, az én parancsolataimat megtartják. És a Jelenések 14-12-ben itt van a szentek békességes tűrése, itt akik megtartják az Isten parancsolatait és a Jézus hitét. Az Isten szentjei megtartják a parancsolatokat, még az új szövetség utolsó lapjain is. Tisztelet a kivétel, de a katolikus egyház tanítása szerint a katolikus egyház nem tartja meg a parancsolatokat. Már az első parancsolat: ne legyenek néked idegen isteneid én előttem. Máté 23:9. Atyátoknak se hívjatok senkit e földön, mert egy az atyátok, aki a mennyben van. Mikor egy katolikus ember belép a pápa elé, vagy bármelyik pap elé, hogy szólítja meg: atyám. Maga a pápa szó atyát jelent. Szent atyát. Itt lent a földön. Atyátoknak se hívjatok senkit e földön, mert egy a ti atyátok, aki a mennyben van. Nem is megyek tovább a parancsolatokba, mert tudjátok ti nagyon jól. Ne csinálj magadnak faragott képet, ne imádd és ne tiszteld, és már maga a templom tele van faragott képekkel, meg Mária szobrokkal. És imádjuk és tiszteljük azokat, és azt mondjuk, hogy ez az Anya Szent Egyház. Drágáim, kérlek, fussatok ki belőle, míg lehet. Az Isten nevét hiába felneved. Nem mondd, hogy keresztény vagy, ha nem tartod meg a parancsolatokat. Azokat a parancsolatokat, amit Isten az ujjával, maga az ujjával írt a kőtáblákra. És aztán Jézus a szívünkbe helyezte azokat. Megemlékezzél a szombatnapra, hogy megszenteljed azt. Ki hallott ekkora butaságot? A vasárnap, azt kell megszentelni. De drágáim, a vasárnap a hét első napja. Isten szomorú, sőt sír azon, ami a földön történik. Megemlékezzél a szombatnapról. Ezt kéri Isten, és mi azt mondjuk nem, mert a pápa azt mondja, hogy vasárnap támad fel. Ezért én a vasárnapot tartom
nyugalomnapnak. Drágáim, fussatok ki abból a vallásból. És nem csak abból, hanem mindegyikből, amelyik úgy tanítja. Tiszteld atyádat és anyádat. Azt mondtam, nem fogom felsorolni. De valahogy úgy indít a lélek, hogy mégis. Tiszteljük mi a szüleinket. Tiszteli a föld lakossága a szüleit. Ó, ha tisztelni, a mennyeknek országába jutna. Tiszteld atyádat és anyádat, hogy hosszú ideig élj azon a földön, amelyet az Úr, a te Istened átad néked. De ha nem tiszteled, eden nem jutsz oda. Kedves néző, nem jutsz oda, ha nem tiszteled a szüleidet. Ne ölj, ne paráználkodj, ne lopj, mondjátok meg, mivel van tele a híradó, ha nem ezekkel. Ne hazudjál, és rejtett bűnök ne kívánd a te fele barátodét. Ezt nem látjuk, hogy ki kíván és ki nem, de ez a rejtett bűnök kategóriája. Azok a bűnök, amik nem látszanak. Drágáim, az igazi szent emberek megtartják Isten parancsolatait és a Jézus hitét. Azok pedig közületek, akik azt hittétek eddig, hogy megtartjátok azokat úgy, ahogy gondolkodjatok el ezeken az igeverseken. Gondolkodjatok el ezen az egész videón. Nézzétek meg újra és újra. Nyissátok meg a Szentírást. Nézzétek meg, hogy Isten mit kér tőlünk, hogy legyintsük le ezeket a dolgokat, vagy hogy ezek által élünk itt a földön is, és egykoron a mennyeknek országában is. Tehát, kedves János Vajda, röviden ez az én válaszom, és azt ajánlom neked is és mindnyájatoknak. Térjetek meg velem együtt, mert elközelgett Istennek országa.